egy nyugodt meccs. Az jó, gyerünk át ki, ez az, gyerünk Janó! Nem lehet! Jó az. Szép volt Robi, ez az, jaj, retárnok! Figyelj, csel! Ennek ki kell, Közelében nem ér. nagyon jó. Jaj, de jó, Robi! Figyelj, még egy is talán. Öreg, menjél most már a fenébe! Kirúgja a csatát, szart meg, és akkor szakadtottak neki! A szart is kirúgtalom belőled, vén-majom! Évsembe, jaj, de jó. Gyere Rajmi, gyere, megvan! Ki kell rúgni? Nagyon szép! Így van! Gyönyörű! Húha, 18. Igen, nagyon kicsit. Hol a kez? Közel! Ez lesz. Ő nekik nem fogja fel. Most se lett volna rossz. Ez az Emil! Nyissál szélre! Jó, csak a Rajminál, hát igen, ezek a kérdéses dolgok. Ez az Felike, gyere Norbi! Csusszál! Ez a szép pont, Robi! Gyerünk, Jani, úgy nem! De rohadt személy! Na, gyerünk, mit? Pedig őt el tudnám vinni akkor is, ha egész ideje hátrébb maradni. Ez rövid. Nem baj, Jani, ne bánts, fordulj meg vele! Hosszabban told meg! De nem baj, így van, ez az, így van, Janó! Ott a Robi! Gyerünk, Robi, gyerünk! Ha nem áll meg a Robi. Jaha. Oda néz. Ez az, így van, Ákos, gyerünk! Ez az Felike, nagyon szép! Így van, szép volt, Feri! Úgy van! De Ákos, ne csináld meg! Hé! Úgy mögé tegyek, mert a középpályájuk nincs olyan középpályájuk. Szólj már valakinek, ott van kint a labda! Vedd át! Hello! Sárga! Sárga! Emil! Jó ez. Ott van! Vissza! Így van! Ez az! Hát azért akkor nagyot tévedtél, bazd. Jó! Igen, nem az egy... Jó ez. Ott van! Vissza! Ez a Felike! Hé, hát mi kézzel dolgozik, úgyis van! A végre! Csináld meg! Hozzá is ér, hozzá is ér! A életben nem játszik semmilyen. Most már hol várják, Csaba? Az egy lóba lába. Nem tud elugrani. Hé! Haszné, ott van a végre, bazd meg! Ákos van Lukon, tehát erre eltolódtunk. Ákos, hosszú 11! Bazd meg, hárman voltunk egymás. Jó, kifele! Jó! Hátrébb! Jaj, de jó, az kifejelte, bazd! Ez az! Nem bántod, és már ott vagyunk! Házd meg! Mondja, hogy jót ott! Ki volt Rajmi? Ez az Ferike, jó? Nagyon kellett már. Úgy van, Ákos, ez az! Ez az, Jani, így van, ez az! Erik Robi! Ez az Emilke! Hello! Ha nézd az öreg rajta! Ja, lefújta. Szép volt, nyugtasd meg! Az öreg csak... Hé, sárga! Azért elvégzett szabad. Igen, és visszafújja, és nem, nincs sárga. Gyerünk, Ákos, nézd! Ott be! Így van! Hé, hajrá, tárnok!
Labdák, hogy nem tudjuk hiba hozni. Jó, szok le. Tábor! Neki futott. Ez az Tocika! Tartsd! Gondolod, hogy komolyan mondta? Nem, de most én nem. Sokan bal oldalfele, segítsünk az Ákosnak! Jó! Nem is gondoltam, hogy sánsz. Közelebb! Közelebb! Ne rúgja el! Hát, de nem menj el Ákos a passzra! Hát, jó! Ott hülyeség. Na ez lesz, nézd meg. Ez a lesz. Jó, de bazzeg, amikor ők meg a két... Jó! Jó! Idő! Az a baj, hogy annyiszor rúghat ez a srác, hogy egyszer... A ballába sem. Jó! Ebből csak ez lehetett, tehát ebből legjobb. Gyerünk el, Daja! Jó! Hát jó is lehet. Jó a szögi! Úgy van, jó a szögi! A 11-es nem tud szívni. Nem úgy volt kint. Rúg rá! Jó! Jó, szép. Ott a Robi. Nagyon jó! Az meg, Szögi! Szögi! Hozzáér! Emil. Már ki is tolja. Emil! Hát nem lehet, te előnyösebb helyzetben voltál! Nem is értem, figyelj. Mondtam ma izenet, hogy le kell. Nem baj, Emil, gyerünk vissza, tudsz! Nem a szirga. Ez az Tocika! Jó, jó, jó! Jó. Nem, Robi, jó, gyerünk vissza, menjünk vissza! Vissza, hát hibázni lehet. Ez az, Rajmi! Gyerünk, zárjunk vissza, fiúk! Gyerünk! Középpályán nagyon fölragad! 11-es nagyon szalad. Fú, ezt hiszen én nem tudtam. Két! Most, vagy elkészültünk előre, vagy valami. Jó van. Nem készültünk el. Kicsit pörögjünk fel, fiú! Jajjaj. Ez az Zozó! Így van! De Ricsi bármikor, csősz is. Ez az, Faki! Gyerünk, de jó! Jól jött ki! Kicsit széle, nem baj már, gyerünk, de jó! Ballából így ment. Jó, és gyere emberi, kicsit fogjunk emberbe, nagyon magunkra húzzuk őket. Gyere Zozó! Milyen? Nagyon szép! Figyeld a genyó, hogy... Elfáradtál? Passz be! Jó pedig. Hazad! A kapusnak! Óha. Hát bazd meg! Daja akar egy gólt lőni. Jaja. Annyit vállaljuk, amennyit bírunk, jó? Ez az Normika, nagyszerű! Húha, ott a Lizeli. Jaj, az Rajmi! Tudod, hova ment volna mellé? De miért? Jó. Jani, emberről gyerünk megpörgetni, és nem driblizni. Jó van. Vidd ki! És bazd meg, Jó az. vonal mellett berúgja középen. Nem bántsd. Szép. Semmi nem! Üljünk, akinek oda megy, fejeljünk! Hú, ez hál' Istennek nem volt. Úgy van, Norbert! De hogy lett Fújj már le! Bazd meg, hát ez csúnya volt, gyerekek. Ez a... Szép, Rajmi. Így van. Gyerünk, Janó, gyerünk, ugrasz! Most nagyon. Így van. Nagyon jó. Jaj, Jani, ne! Nézd meg, bazd meg. Jó, elrúgtam! Nézd meg a rohadék! Elrúgtam! Egy bocskos rohadék lett a bíró, te. Egy... Ó, magasan! Jó, ez a... Jó erő! Sávon már rúghatott patot, bazd meg. Jó! Figyelj csel! Ez az! Jó, ó! Visszamegy oda, és most bassz be, foci. Tartsa! Vissza. Miért nem veszed vissza? Nem baj, nem baj. Nem baj, jó, gyere vissza, jó, az gyere vissza, jó! Viszi! Húha.
Zoli. Jó, úgy van! Nyugtassuk meg a partját. Ott a Norbi, úgy van! Norbi felé, nyissá! Nyissák ki! Dani, nem menj lesre! Ne a csősz! Mi van, Gonella? Bak vagy! Szép volt! Elnézz vele! Visszapörgött elébe. Jó! És dobom! Jó van, csinálj csak, nagyon jó! Janikám, még egy helyzeted lesz, figyeld meg, Jani! Jaj! Mondj, fejelj bele! Mekkora más